Láttad? Nem. Hát mit történt? Jött a kis cica? Jött? Ez is letolt. És mit mondott? Ez A is kis letolt. cica? Brr. Elment az autóval. És hogy indította be? Volt nála kulcs? Igen? Nem volt nála kulcs. Nem volt nála kulcs? Na de hát hogy indítjuk be az autót? Megfogjuk a kulcsot, berakjuk és akkor... Neki nem van nagy kulcsa. És hogyha kivette a zsebemből? Nem vettek. Neki kicsi kulcs van. De hát ki ilyet tud csinálni a cica, nem? Múltkor is elvitte a nyelvedet, nem? Miért? Hát én is ezt kérdeztem. Miért? Most már volt nyelvem. Aha. Álmomból láttam ezt. Tényleg? Értem. És amikor ide kijöttem, Igen? akkor is láttam. Cicát? Cuki-muki. Igen. 10 percet aludt ma. Ami a szobában jött feketet. Szóval, ami ide jött, az még fehér csicsa volt. Kapcsold ki. Kapcsold már ki, apus. Jó? Hány óra van?